Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Köszönöm Dávidnak, hogy a nevemre nem emlékszik. Gergőnek. Édesapámról szoktam sokat mesélni, most is róla fogok, hogy jemeni származású, és sebészként dolgozik, és nem egyszer volt olyan, hogy a váróban a közeli hozzátartozókkal vártam édesapámat, hogy jöjjön ki. Nyilván én a zseppénzem miatt, ők meg az eredmény miatt. Most se volt ez másképp, jön ki édesapám, hatalmas troll az öreg, tényleg hatalmas troll. Jön ki édesapám, futott a hozzátartozó, doktor úr, minden rendben van, nem volt komplikáció? Apám azt mondja, Jézusom, mi történt? Semmi, csak görcsöl a lábam. Nem tudom, tudjuk-e, mit jelent az a muzulmán vallásban, az én vallásomban, hogy halal. Így. Nem? Múltkor bekiabált valaki, hogy halal, nem. A halál az, hát hogy úgy tudnám elmagyarázni szépen, hogy olyan, mint a zsidóknál a kóser. Ez amit, amúgy tök sok hasonlóság. Nekik sincs fitymájuk, nekünk sincs, tehát hogy... A múltkori adásban már beszéltem a fitymámról, úgyhogy többet nem fogok. Nem akarok a fitymámmal takarózni. Ezt a tapsot anyám indította amúgy. Tehát, hogy halál, ez, amit szabad fogyasztani, ami Isten által áldott, stb. Ugyanaz a szituáció, ott ülök a közeli hozzátartozókkal, lép ki apám, futod a hozzátartozó, apám addigra már telefonált, azt mondja, igen, ez halál. Ez biztos halál. Felvágtam, megkóstoltam, halál. Édesapám 25 éve praktizál sebészként, és nekik volt az a szokása, még rezidensként, hogy altatásban lévő betegnek a tenyerébe alkoholos filccel beleírta, hogy gratulálok, nem volt komplikáció, jó reggelt. Na hát ez 25 éve volt. Most már ilyeneket írogat bele az öreg, hogy ha nem érzed a bal lábad, nem véletlen. Múltkor ülök a váróba, mellettem egy kisrác, mellette pedig az anyukája. És az anyuka mondja a kisrácnak, hogy ha bentről kijön a bácsi, azután mi jövünk, ugye? Azt mondja a kisfiú, nem, még a cigány bácsi előttünk van. Esküszöm, hogy nem direkt, annyi eset kell számolni, hogy dük. Szokták mondani, hogy aki muzulmán családba születik, annak nincs választása, tehát mindenképp muzulmán lesz. Ez hazugság. Nekem apám, emlékszem, 13 évesen leültetett és megmondta, fiam, a kezedben a döntés, te döntesz, muzulmán leszel, vagy halott. Szoktak hülye kérdésekkel bombázni amúgy így a vallásom kapcsán. Múltkor azt mondja egy csávó, te nem félsz attól, hogy alvóügynök vagy? Tudjuk, mi az az alvóügynök? Én nem tudtam. Mondom, micsoda? Hát, hogy mondanak neked egy szóösszetételt, te bekattansz, elmész, az fölrobbantod magad a Kossuth téren. Hát mondom, én nem félek, mert ez a szóösszetétel az az, hogy Mészáros Lőrinc hajléktalan lett. A Trumpról szerettem volna még beszélni politikán belül. Nem tudom, mindenkiben már tudatosult, hogy ő az amerikai elnök, de én még emlékszem arra a napra, amikor főcím volt. Esküszöm, ugyanolyan kerek szemekkel néztem, mint a fiúöltözőben az zuhany alatt a cigányok a pöcsöm. De hogyha nincs ott a bőr, akkor miből bújik elő? Hát bazd meg, ez tömlős sajt, tehát hogy... Párkapcsolatról szerettem volna még beszélni. Én 5 évig voltam párkapcsolatban. Az azért nagyon durva. Tehát én 21 éves vagyok, az a mi generációnkban rekord. De tényleg. Jó, mondjuk volt benne egy 4,5 éves szünet, de hogy... Nem. Amúgy a bemutatásoknál voltak ilyen problémák. Az egyik exem például bemutatott a mamájának, és előfordult már veletek az, hogy elkezdtetek egy mondatot, és a mondat felénél jöttetek rá, hogy ezt el se kellett volna kezdeni.
Oda megyek, mondom, algoritmus megyek. Nem is mondták, hogy... Roma vagy. És akkor mondom neki, hogy mondják neki, hogy nem mama, ő nem roma, ő arab. Ja! Úgy felidegesítettem rajta, nem, amúgy nem idegesítettem fel rajta magam, de eszembe jutott, hogyha valaki legközelebb felismer, azt megtrollkodom. Jött is az eset, füles a fülembe, megkocogtatja valaki vállam, egy hölgy volt az, kiveszem a fülest, mondom, szia. Szia, nem te vagy az arab humorista a tévéből? Meg ránéztem, Dick, te kihez beszélsz? Az csak egy szerep. Tudod ki az arab? A Gáspár Győző az arab. Amúgy így nagyon jó dolgok. Tényleg, én örülök neki, hogy így eladható vagyok cigánynak. De komolyan. Hát én bérletet még nem vettem, így mutatom. Alkudni bármiből. Megitegetsz? Az akcentust egyébként Gunarasból dolgoztam, úszómesterként ott tanultam meg. Mert ott fürödtek a testvéreim. És szólni kell a testvéreknek, hogyha Fehérneből fürdenek, azt nem szabad. És oda megyek hozzá, mondom, tesó, ne haragudj, Fehérnebőben nem szabad fürdeni. Dick, ha miért nem szóltál, itt van? Egyébként nem csak cigánynak vagyok eladható. Eladható vagyok én olasznak is. Jó, nagyjából olasznak eladható vagyok. Én nem tudok olaszul egyébként egy szót se, és voltunk én Olaszországban, engem még nem pofoztak föl, csak akkor. Én gondoltam, hogy becsajozok, és mondta, hogy mondja valami szép mondatot az egyik haverom, aki tud olaszul, és még mondta, hogy te vagy a leggyönyörűbb a világon, esküszöm, hogy nem hazudnék neked. Ez volt a mondat. Ez így szól, hogy io non faccio amore, io scopo. Hát mondom, amore, benne van minden. Tökéletes lesz. Oda sétáltam, és még jó olaszosan bele is néztem a szemébe, és ez a io non faccio amore, io scopo forte. Itt kaptam meg a pofont, később kiderült, hogy ez a szürke 50 árnyalatából az én nem szeretkezek, én baszok. Mit nézhetett? A cigánygyerek idején azt ilyeneket mond nekem. Tudja valaki, mi ez a Tinder? Tinder. Nem? Nem. Vagy csak mindenki szégyelli. Én nem vagyok fenn. Én nem vagyok fenn. Én is fönn voltam amúgy. Bevallom, és az az egészben a legnagyobb szégyen, hogy akkor voltam fönn, mikor volt barátnőm. De hallgassatok végig, miatt elküldötök magatokba. Fölregisztráltam, fölraktam egy fekete-fehér profilképet, hogy ne higgyenek cigánynak, és... És ez a következőképpen működik, meglátsz egy profilt, hogyha balra húzod, akkor nem tetszik, hogyha jobbra húzod, akkor tetszik. És hogy ő is jobbra húzott már téged, akkor van egy kapcsolat, akkor tudtok beszélgetni. És elkezdtem csinálni, bal, jobb, bal, jobb, bal, jobb, bal, jobb, barátnőm. És tudjátok milyen érzés? Ez olyan, amikor megbeszélitek, hogy este nem nassoltok, kilopakodsz, kinyitod a hűtőt és meglátod a fényébe. De minden, meglátom barátnőm, eldobtam balra, bal, jobb. Nem. Amúgy most randizok egy lánnyal, és meg szeretnélek kérni titeket, hogy segítsetek. Szeretnék egy ilyen selfie videót küldeni neki, mert tényleg nagyon kedvelem a hölgyet, és annyi lenne, hogy megfogom, belemondok egy üzenetet, megfogom, megfordulok, és akkor, hogyha megtennétek, hogy tapsoltok, az úgy tök jó lenne. Már is, gyors leszek. Szia Nóra, te vagy a lelkitársam, szeretlek. Köszönöm szépen, pillanat, a végén majd összevágom. Szia Szilvi, te vagy a lelkitársam.
Köszönöm szépen a figyelmet!